kis karácsony, nagy karácsony, készült-e már a kalácson, ha készült már, ide véle, ha tegyen már melegében. Jaj, de szép! Jaj, de szép a karácsonyfa, ragyog rajta a sok gyertya. Itt egy szép könyv, ott egy labda. Jaj, de szép a karácsonyfa, kezem, lábam, jaj, de fázik, csizmám sorkán, jégszikrázik, ha szikrázom. Haszikázom, azért van most szép karácsony. Na, ezt nézzük meg. Még ne. Áú! Lefényképez. Lefényképez el még?